az ünnepi hagyományoknak megfelelően kap egy kokárdát is. Nemzeti színszallaggal engedték útjára ezt a falánksága miatt Kajás névre keresztelt gólyát. A szabadon engedéskor nem ment messzire. Néhány hetesen anyja kidobta a fészekből. Az elmúlt hónapokat a Hortobágyi Madárkórházban töltötte. Úgy tűnik, túlságosan hozzászokott az ember közelségéhez. Hogy ne szelidüljenek meg, a madarakat elengedésük előtt speciális röptében vadítják. Ő nem tesz különbséget. Ő elkönyvel, hogy minden ember jó, és ez sajnos nem igaz. Tehát elveszük a madártól az élethez való jogát azzal, hogy megtanulja azt, hogy az ember táplálékot, biztonságot, segítséget nyújt neki. Erről le kell szoktatni. A második gólya már szívesen meghódította az eget, csak úgy, mint a 3 egerészőjv. Egyiküket mérgezés miatt vitték be a kórházba, a másik 2 ragadozónak varjúcsapda csapódott a lábára. Kohútovics Bence életében először fogott a kezében ilyen állatot, de már most madarász szeretne lenni. Jó érzés, örömteli, hogy szabadon engedhettem. 2 hattyú is a kórházban betegeskedett az elmúlt hetekben áramütés és belső vérzés miatt. Őket nem a levegőbe dobták, hanem vízre bocsátották. A szabadon engedés időzítése a szakemberek szerint nagyon fontos. Március 15-e alkalmas dátum. A kórház páciensei ugyanis ilyenkor ugyanolyan eséllyel foglalnak fészket, mint egészséges társaik. A fészek megszerzése, ez harcok árán történik, vagy pedig új fészek építése, ez időt igényel, és ha most március közepén nem engedjük őket szabadon, akkor már esetleg lekésnének. A most elengedett gólyák jövőre már nem emberek között, hanem valószínűleg Afrikában töltik a telet.